Az első kört elég problémamentesen tudtuk abszolválni. Próbáltunk egy jó erős tempót menni az első három gyorsaságé, nem feszítettük túl, tehát igazából az egy tesztverseny, nem szeretnénk belekeveredni valami olyanba, amit esetleg kihatással lehet a jövő heti Miskolcra. Az egész hétvége erről szól különben. Próbálgatunk gumikat, beállításokat, próbálunk jó tempót azért autózni. Nézzük azt, hogy az autónak esetleg kijöjjenek azok a hibájai, ami a verseny előtt ki kell, hogy jöjjön. Nézd, nem igazán tudom, hogy a többiek mit csináltak, de ahogy ismerem az Andrist, illetve a versenytársainkat, azért mindenki nyomta a gázt. Ennek ellenére tudtunk dominálni ezen a hétvégén, és ez nagyon-nagyon jó érzéssel tölt el. Nyilván mi is arra törekedtünk, hogy az autót megnézzük, hogy milyenek a fejlesztések, milyenek az abroncsnak az új fejlesztései, illetve hogy mi milyen ritmust tudunk fölvenni az a legelejétől. Meglepő volt számomra, hogy már az első három gyorsat is tudjuk hozni könnyedén, úgymond. Másodpercek voltak közöttünk, de az elmúlt évhez hasonlóan azért én 10 másodpercekre számítottam. Ehhez képest kicsit nőtt az előnyünk, több mint 10 másodperccel nyertük a napot Gzsib ellen. Az Andrisnak meg ugye volt egy műszaki hibája. Vele nagyon közeli időket tudtunk menni, de volt, de általában mi voltunk elő, sőt végig mi voltunk elő hozzá képest. Sikerült megnyernünk ezt a versenyt, nagyon boldogok vagyunk. Mindkét kívánságunk teljesült a mai nap folyamán, nagyon jól sikerült autóznunk, nagyon sok beállítás sikerült kipróbálnunk, és meg is nyertük a versenyt. Különben azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó hétvége volt.